Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, és ez a videó abban különleges, hogy ezen a héten, vagy hát a következő jó pár napban kizárólag vegán ételeket fogunk fogyasztani. Amint azt sokan tudhatjátok, akik nézik így a Miket ettünk videóimat, mi viszonylag gyakran szoktunk vegetáriánus ételt enni, egy héten akár többször is, viszont ez az egész vegán életmód, ezt azért úgymond mi nem képviseljük, amint tudjátok, húsevők vagyunk, de gondoltam, ha már veganuár van, akkor próbáljunk ki pár napig így étkezni, és hogy ez esetleg mennyire ugye nehéz vagy sem. 90%-ban én fogom készíteni az ételeket, de lesznek itt egy-két készétel a reggelihez, vagy akár majd vacsorához, amit ugye ki szeretnék próbálni, hogy milyen ez az alternatív verziója ezeknek az ételeknek, hogy mennyire hasonlít az íz ugye egy rendes húsos kolbászra, vagy egy vegán kolbászra. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, mert amint tudjátok, beszéltem már erről szerintem ilyen menütervezős videóban is, mindig arra törekszem, hogy változatosan étkezzünk. Nem csak az tényleg, hogy rizs, tészta, krumpli, tehát hogy a köretek is változzanak, változatosak legyenek, de akár az is, hogy akkor sertés, csirke, hal, vagy ugye vegetáriánus ételek rotálódjanak, és hogy ne az legyen, hogy nem tudom, most 4 napig krumplis ételeket ettünk, tehát hogy tényleg, amikor így tervezem a hetet előre, akkor erre szoktam odafigyelni, és ez most sem volt másképp, tehát most is próbáltam azt nézni, hogy jó, akkor legyen olyan étel, amiben rizs van, amiben tészta, amihez saláta, amihez úgy nincsen köret, mert egy étel, vagy ugye kenyér van hozzá, hogy én izgatottan várom, mert természetesen így még nem étkeztünk soha, és hogy vannak receptek, ételek, amiket most fogok én is először így megcsinálni, megkóstolni, úgyhogy remélem, hogy még ha húsevők is vagytok, de esetleg ez a videó érdekes lehet számotokra, és mertek belőle inspirációt, úgyhogy kezdjük is el ezt a videót. Megmondom őszintén, amikor ezt az intrót felvettem, már közeledtünk inkább az ebédhez, de ettől függetlenül a reggeli is vegán volt. Egy ilyen csicseri borsós reggeli burítót csináltam, amiben különleges, hogy egy kicsit ugye a rántottához fog hasonlítani, annak köszönhetően, hogy ugye tofut fogok belerakni, illetve egy bizonyos fűszert, úgyhogy nézzük is, hogy hogyan készült.
Amint azt láthattátok, 4 darab ilyen burrito készült, viszont konkrétan egy megmaradt, én csak egyet tudtam megenni, viszont ez jó lehet akár délután is ugye nasinak. Nem tudom, mit gondoltak erről. Én nekem tényleg, amikor ettem, olyan érzésem volt, mintha állagra legalábbis, mintha rántottát ennék. Nagyon finom lett, talán egy picit kevesebb csilit rakok bele legközelebb, de amúgy meg tényleg nagyon jó, főleg amúgy én ritkán eszem rántottát, vagy tükörtojást, tehát hogy a tojást így önmagában, mert nem annyira szereti a gyomrom, és ez így úgymond nekem egy tök jó alternatíva, tehát hogy én ezt szerintem be fogom vezetni a kis, nem azt mondom, hogy a mindennapokban, de hogy gyakrabban fogom mostantól ezt elkészíteni, és lehet, hogy legközelebb akár azt is megcsinálom, hogy miután becsomagoltam, így serpenyőben egy kicsit mindkét oldalát megsütöm. Nagyon jó pofa. Ugye a kurkumától van az, hogy ugye ilyen sárga lesz, és akkor tényleg olyan, mint a tojás rántotta. Én már ennek az első ételnek nagyon örülök, úgyhogy ez biztos, hogy felkerül a kis receptkönyvembe. A mai napon ebédre gombapaprikást fogok csinálni, szerintem ez az egyik olyan magyar kaja, magyaros étel, amit a legjobban lehet ugye vegetáriánusra, de akár ugye vegán verzióra is megcsinálni, és igazából attól lesz vegán, hogy a tejföl az nem rendes tejföl, hanem ilyen vegán tejfölt vettem, és azzal fogom megcsinálni, meg attól lesz egy kicsit különlegesebb, hogy kétféle gombát fogok benne használni. Nagy adag csiperkegombát vettem, mert a hét következő napján szeretnék valami más gombás ételt is csinálni, és ezért gondoltam, hogy akkor egy kicsit így feldobom ezzel, hogy kétféle gomba van benne, illetve tésztát fogok hozzá kifőzni, és hát ugye itt is oda kell figyelni arra, hogy ugye ne olyan tésztát vegyél, amiben ugye tojás van, és ezért ilyen csicseri borsós tésztát vettem, úgyhogy ma ilyen csicseri borsó nap van, most, hogy így belegondolok, nem baj. A lényeg, hogy ezzel fogjuk megkóstolni. Ilyenkor egy kicsit attól félek, hogy a tészta főzése ugye ilyenkor teljesen más, és hogy majd nehogy túlfőzzem, vagy hogy milyen állaga lesz. Bízom benne, hogy ízre jó lesz, na de akkor lássunk is neki. Na, meg is ebédeltünk, konkrétan maradt egy ilyen fél adag tészta is, meg a gombapaprikás. Nagyon finom volt, mert amúgy 1000 éve nem ettem gombapaprikás szerintem, és amúgy a tészta teljesen jó volt. Egy picit érzed azt, hogy nem egy rendes ilyen tojásos tésztát eszel, mert az állaga egy picit olyan szárazabb, talán szárazabbnak mondanám, de amúgy egyáltalán nem zavaró, és nincsen semmilyen plusz fura íze, vagy nem tudom, amit esetleg a csicseri borsó adna, úgyhogy nagyon jól
nagyon jól passzoltak. Úgyhogy a vacsora az ilyen maradékokból fog állni, hogy ezt valószínűleg megeszi a férjem majd, és akkor fogunk még enni ilyen felvágottakat, amit vettünk, illetve sajtot, ami ilyen vegán, úgyhogy ilyen vegyes vacsora lesz, de mindenképpen szerettem volna ma már megkóstolni a felvágottakat, úgyhogy érkezem is, hogyha vacsorázunk. Na sziasztok! Elérkezett a vacsora idő, és most itt így megterítettem mindent, amit ilyen vegán kész ételként, vagy hát felvágottként, sajtként, kenceként vásároltunk. Van háromféle kence, ebből az egyik az, amit mindig is szoktunk venni, ugye ez a hummus, ezt szerintem nem nagyon kell magyaráznom. A másik, az a Tesco-ban, azt a Tesco-ban vásároltuk, egy ilyen tofu alapú krém, mexikói ízesítésű, kicsit csípősnek írja, meglátjuk, hogy milyen, illetve ezt a Lidl-ben vettük, ez pedig egy ilyen lencse alapú, mangós köris ízesítésű kence. Hát most kencének mondom, mert ugye rá kell kenni valamire, úgyhogy ezeket fogjuk megkóstolni, ez ugye a hummus az nem újdonság, illetve háromféle felvágottat vettünk, az egyik egy ilyen szalámi utánzat, a másik egy ilyen csirkés ízesítés, illetve egy ilyen, párizsi utánzat akar lenni, és kétféle sajtot, egy ilyen szeletelt sajtot, és egy ilyen tömb sajtot, megkóstoljuk, hogy milyenek. Most ezeket megesszük, vagy hát valószínűleg nem mind fogjuk most megenni, és utána fogom majd értékelni nektek mindegyiket. Sziasztok! Üdv a második napon, de nem felejtettem el, hogy értékeljem a tegnapi vacsorán megkóstolt vegán ételeket, vagy termékeket. Hát egy különleges élmény volt, azért azt kell, hogy mondjam, teljesen őszinte leszek. Ez a Tesco-s krém, ami ugye elvileg ilyen tofu alapú és ilyen mexikói stílusú, tehát egész kellemesen csípős volt amúgy, ez finom volt. Ennek az állagát, meg az ízét egy kicsit ilyen májashoz hasonlítanám, tehát ez teljesen rendben volt. Nem mondom, hogy vennék megint, mert ugye ezek azért elég drága termékek, ha még megvannak a blokkok, akkor kiírom ide, hogy melyik termék mennyibe kerül amúgy. Tehát, hogy amúgy ez rendben volt. És akkor van ez a másik, ez a Lidl-ben kapható ilyen köris mangós lencse krém. Ez nagyon érdekes ízvilág volt. Nem azt mondom, hogy nem ízlet, de ez nagyon édes. Tehát, hogy én nem tudom, és lehet, hogy majd vegánok, esetleg akik nézik, kijavítanak, hogy ezt mire használjátok, tehát hogy mire kenitek, vagy mihez eszitek, mert én azt gondoltam, így leírás alapján, hogy ez egy kicsit ilyen fűszeresebb, tehát hogy nem édes lesz, hanem a sós irányba megy el. Tudom, hogy van benne mangó, tehát az ad neki egyfajta édességet, de most belegondolok, hogy ha egy indiai mangós köris csirkét eszek, az nem édes. Na mindegy. Szóval ez ilyen nagyon érdekes volt. Akkor, ami még ízlett amúgy, de ez ugyanúgy a Lidl-nek a márkája, ez a Vemondo.
ez a párizsi utánzatú felvágott igazából, ez teljesen rendben volt, abban különbözik talán nem tudom, a többi másik párizsitól, amit lehet kapni, hogy sokkal fűszeresebb volt, amivel úgymond nem volt probléma, szóval ez mindenképpen elfogyasztásra fog kerülni. Viszont ezt a szalámi utánzatot, ezt is ugye a Tesco-ban vettük, hát ennek se íze, se bűze, most emiatt ugye akár jó is lehetne, hisz ugye nem érzek semmit, de nagyon gumi állagú, tehát tényleg olyan érzésem van, mintha nem is élelmiszert ennék. Tehát ez például nem lesz elfogyasztva, nagyon sajnálom, nem szeretek élelmiszert kidobni, de én nem tudom, hogy ezt amúgy a vegánok szeretik tényleg, vagy csak ezt tudják fogyasztani, mert csak ez van. Nem tudom, ez egy különleges élmény volt, de legalább megkóstoltam. Most persze az ember kidobja ezt az adag szalámit, mert hát még talán a kutyának oda lehet adni. Én még meglátom. Szóval ez nagyon nem jött be, és ami ugyanúgy nagyon, nagyon nem volt jó, tehát hogy az állaga, tehát hogy konkrétan ez a felvágott, ez törik. Tehát hogy nem ilyen laza, mint például ez a párizsi, nagyon fura állaga van, ízre szinte semmi íze nincsen, tehát itt is azt érzem, hogy kicsit ilyen gumis az egész. Tehát sokkal jobban vártam volna valami, nem tudom, füstösebb ízt, vagy hasonló, tudjátok ezt az utánzatot. Szóval igen. És ami igazából egy kicsit ilyen semleges érzést keltett mindkettőnkben, bennem is, meg Ákosban is, hogy ez a szeletelt sajt, ez nem volt rossz, de nem az a tipikus sajtíz, hanem inkább tudjátok, ez a Cheetos, az a erős sárga sajtporra megszórt chips, vagy nem is tudom milyen, hogy az chips-e, de hogy tudjátok, mire gondolok, tehát hogy konkrétan illatra is teljesen ugyanaz, meg ízre is. Egyedül az állaga az, ami nem az, tehát ennek már úgy közelebb van sajt állaga, mint ennek felvágott állaga, szóval ez azért el lesz fogyasztva, tehát ezt a kettőt, ezt majd még most meglátjuk, hogy milyen sorsra fog kerülni. Amint láthattátok esetleg a bevásárlós videóban, van még kolbász, amit nem kóstoltunk, azt nem tudom még, hogy ma este, lehet, hogy holnap este fogjuk majd megkóstolni. És vannak még ilyen csirke nuggets utánzataim, úgyhogy azokat is még meg fogjuk kóstolni ebben a videóban. Szóval ez volt a tegnapi vacsoránk. A mai reggeli az sokkal jobb volt, hisz ugye az olyasmi volt, amit amúgy mindig is szoktunk enni. Csokis zapkását csináltam, ezt most melegen, amint tudjátok, és nézzétek a miket ettünk videókat, meg már sokszor beszéltem róla bevásárláskor is, mi mindig olyan zapkását szoktunk csinálni, amit előző este összeállítok, az megy a hűtőbe, és akkor ugye reggelre így megszívja magát. Most viszont így melegen csináltam, és általában én ezt laktózmentes tejből szoktam, viszont most ugye vegán hetet tartunk, és amúgy is szeretem a zaptejet, tehát az rendszeres része a vásárlásaimnak, zaptejből csináltam meg, egyáltalán nem volt különbség ízben, ugyanolyan nagyon finom volt, mi ezt általában mindig banánnal esszük. A leírásban ott lesz mindennek, ami egy kicsit ilyen különlegesebb a receptje, mint mindig. A 100 g zaphoz, meg a fél liter zaptejhez én egy evő kanál cukrot raktam, semmi többet, és így is teljesen rendben volt, de persze, hogyha ti ezt kicsit édesebben szeretitek, akkor nyugodtan rakjatok bele többet, de ugye a banán is ad egy plusz édességet. Szóval a reggeli tökéletes kezdés volt, sőt, nekem még maradt is, mert általában azt a zapkását, amit előző este összeállítunk, azt kevesebb mennyiségből csináljuk, és azt úgy mindig megesszük egyszerre, viszont most nem akartam csak, nem tudom, 2 deci tejet felmelegíteni, szóval csináltam egy ilyen nagyobb adagot, ez tökéletes lesz nasinak délutánra. Ahogyan ugye a tegnapi reggeli is, az a csicseri borsós wrap, az is délután nasi volt a férjemnek, az Ákosnak, és vacsira ő meg ugye megette a maradékot, ami maradt a gombapaprikásból, megevett ugye a felvágottakból, szóval ez most az enyém lesz délután, hogyha megéheznék. Úgyhogy ezért is jó, hogyha csinálsz egy nagyobb adagot, akkor van nasi délutánra. Na és akkor elérkeztünk az ebédhez. Az ebéd az egy pokeball lesz, tofuból fogom most csinálni, ugye általában a pokeballon, ami ugye egy ilyen rizságyon általában lazac,
és különbözőféle zöldségek. Ez most tofu lesz, ugyanígy egy ilyen teriyaki szószos ropogós tofut szeretnék csinálni, és azt fogom rárakni a rizsre különbözőféle zöldségekkel, úgyhogy valami kicsit színesebb, különlegesebb, egészségesebb lesz az ebéd, úgyhogy lássunk is neki. Sziasztok! Elérkeztünk a harmadik naphoz, és bevallom őszintén, tegnap este nem vegán ételt ettünk, mert nem itthon vacsoráztunk, viszont ma reggel humuszos tosztot ettünk ilyen szeletelt paprikával. Ezt azért nem vettem fel olyan nagyon részletekben, mert nekünk ez így gyakran szokott lenni, hogy amúgy ilyet eszünk, tehát ezért nem gondoltam, hogy olyan túl különleges, de gondoltam mindenképpen ugye tartsam magam ahhoz, hogy folytatjuk a vegán ételeket. A mai ebéd az egy ilyen vegán bolonyai lesz, mert hát ugye nem lesz benne darált hús, és a vörös lencse az, ami úgymond a darált húsinak az állagát utánozza. Többször láttam ezt, így jött velem szembe, amikor ilyen vegán recepteket néztem, hogy a bolonyait azt ők úgy csinálják, hogy vörös lencsével helyettesítik, és amitől egy kicsit talán különleges, hogy sokan raknak bele darált diót, amitől egy kicsit ilyen földesebb, karakánsabb íze lesz, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyire lesz más, mint az eredeti, valószínűleg más lesz, de hogy remélhetőleg a végén jó íz jön össze, és ugye ehhez fogom szóval elmegy közben a hangom, és ehhez fogom felhasználni, konkrétan megmozdult a vöröshagyma. Szóval ehhez fogom felhasználni a pennét, amit vettem, ugye ez egy ilyen durum penne, amit amúgy gyakran szoktam ilyenfajta tésztát venni, mert jobban elviseli a gyomrom, tehát szoktam simát is enni, ami ugye tojásból van, viszont nagyon várom, hogy ennek az ételnek akkor a végén milyen íze is lesz, úgyhogy lássunk is neki.
meg is ebédeltünk, maradt még egy adag lencse, úgyhogy én ehhez fogok este tésztát kifőzni, viszont emellett vacsorára meg fogjuk kóstolni azt a vegán kolbászt, amit vettem még a Lidlben, hogy milyen íze van, és hogy mennyire hasonlít is ugye egy ilyen sült kolbász ízre. Szóval a lencsére visszatérve, szerintem nagyon finom lett, és ha most ezt így ide tették volna el, én persze megmondom, hogy nem egy igazi bolonyait eszek, viszont színben és ízben nagyon-nagyon hasonló az eredeti bolonyaihoz. Amit talán egy kicsit másképp csinálnék, hogyha esetleg ezt csinálom meg megint, és amúgy simán felveszem ezt is a kis receptfüzetembe, mert nekem nagyon bejött, tehát hogyha nincsen itthon ugye sertéshús vagy marhahús, de vörös lencsém van, és minden más hozzávaló, ami egy bolonyaihoz kell, akkor én ezt simán megcsinálom még egyszer, szóval azt változtatnám, hogy a lencsét egy kicsit tovább főzném, és akkor attól egy kicsit ilyen krémesebb állaga lesz, akkor nem lesz annyira zavaró talán a tészta meg a lencse találkozása, de nagyon meg voltam vele elégedve, és amint láthatjátok, hogy a férjem konkrétan sajtot is reszelt rá, tehát ezt a vegán sajtot, ezt a tömbsajtot, amit vettünk. Ezt talán a Tesco-ban vettük, de ezt a márkát több helyen is láttam már, vagy talán még a Lidlben is lehet venni. Nagyon nehezen lehetett kiszedni a csomagolásból, de aztán könnyen lehetett reszelni. Én megmondom őszintén, én nem raktam az enyémre, mert ennek is egy kicsit ilyen Cheetos illata van, és nem akartam, hogy valamiért megy el a hangom, nem tudom. Szóval nem akartam, hogy elrontsa az ízét ennek a lencse ragúnak, de a férjem rakott rá. A férjem nagyon szeret kísérletezni ilyen különleges ízekkel, és szerintem még nem mondtam ebben a videóban, de neki is nagyon köszönöm, hogy végigcsinálja ezt a pár napot velem, és végigkóstolja ezeket az ételeket, főleg ezeket a különlegesebbeket, úgyhogy innen is köszönet. Úgyhogy a lényeg, hogy ez a vörös lencsés bolonyais ragú, ez nagyon bevált, ezt biztos, hogy fogok csinálni még a jövőben, na de akkor nem sokára érkezem a vacsorával. Elérkeztünk a vacsorához, és úgy döntöttünk, hogy végül a virslik mellé megesszük ezeket a nuggetseket, amiről már meséltem. Úgyhogy egy kicsit ilyen angol reggeli, csak vacsorakor lesz, mert van itthon ilyen paradicsomos babkonzervem, van még ugye a rengeteg gombám, és akkor ezeket fogjuk így összekészíteni, a sütőt már melegítem. Amúgy 11 darab nuggets van ebben a kis zacsiban, illetve 2 darab ilyen édes csilis szósz van hozzá, ami meg van fagyva, szóval ezt most nem fogom megenni, mert ennek hát kell idő, mire kiolvad, mindegy, a lényeg, hogy van hozzá 2 ilyen, de ezt most nem fogjuk felhasználni. Úgyhogy ez lesz a vacsora, összekészítem, megesszük, és utána ismételten értékelek, és zárjuk is a videót. Meg is vacsoráztunk,
Azt kell, hogy mondjam, hogy az eddigi készételek közül, amiket ettünk, így ugye felvágott meg hasonló, ez a kolbász meg ez a nuggets volt eddig úgymond a legfinomabb. Nem azt mondom, hogy olyan termék, amit valaha is újra vennék, de sokkal lehetőbb volt, mint a többi, jó ízük volt. Nem azt mondom, hogy ha a kolbászt úgy kóstolom meg, hogy csukva van a szemem, akkor azt mondom, hogy ez egy kolbász, húsos kolbász, de nagyon jól imitálja igazából azt az állagot, meg a hasonló ízvilágot. A nuggets, megmondom őszintén, igazából majdnem ugyanolyan, mint a Mc's nuggets, ez most ugye egy dicséret ennek a nuggetsnek, és hát mindent elárul a Mc's nuggetsekről. Szóval összességében ez egy jó vacsora volt. Ezáltal ugye, hogy a gombát is most megcsináltam, legalább elhasználtam tényleg mindent. Amúgy, amiket így kifejezetten erre a vegán napokra vettem, egy tofu maradt meg egy ilyen vegán, hát nem tudom, krémának hívja a Dr. Oetkertől, az maradt meg, valamire majd biztos fel fogom tudni használni, de amúgy meg szinte mindent elfogyasztottunk. Én nagyon élveztem ezt az elmúlt 3 napot, végül csak 3 nap lett, mert egy kicsit így alakult a hét, nem tudtam annyit videózni, de remélem, hogy így is bele tudtam sűríteni sok mindenfélét nektek, és érdekesnek találtátok, még akkor is, hogyha húsevők vagytok, és esetleg valami megtetszett, megcsináljátok. Nem gondolom, hogy hasonlóan ilyen vegán napokat vagy hetet tartanék, mert ami nekem nagy kihívás volt, az sokszor inkább a reggeli kitalálása. Nem is az, hogy mit ebédeljünk, mert az szerintem sokkal egyszerűbb, hanem inkább ezek a reggeli vacsorák, hisz ugye ahhoz vagyunk hozzászokva, ugye, hogy tojást, vagy vajat, vagy ugye felvágottak 1000 féléjét használjuk, sajtokat, így szerintem a vegán étkezésben számomra legalábbis ez volt a nagyobb kihívás, hogy ezt kitalálni, de nem tudom, hogy ti hogy látjátok, vannak-e itt köztetek olyanok, akik vegánok esetleg, és mégis követik a csatornát. Kíváncsi lennék, írjátok meg kommentben. Addig is remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha szeretnétek látni, hogyha nem szeretnétek lemaradni, miket ettünk videókról, bevásárlós videókról, kóstolós videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, addig is találkozunk a következőben. Sziasztok!